Akkor üdvözlünk benneteket ismét a Horváth Gazdaság csatornáján. Eljött a nap, elővettük a vetőgépet. Ma neki fogunk állni, átnézni mindent és megjavítani mindent, ami hibás a használatból ezen a gépen. Hát ez nem biztos, hogy egy nap menni fog, majd meglátjuk, jó? Úgyhogy nagyjából körvonalakban összefoglalom, hogy miről van szó. Hát először is végignézzük tömörítőkerekeket, Mátyás már pakolja ki a szerszámokat, végignézzük az összes tömörítőkereket, hogy nem szorul, nem elötyög. Itt van egy pár, amit szét kell szedni, ott a szélén a szélső kettő, meg itt ezen a tagon van egy, ami szét van esve. Kiestek a csavarok, nem tudom, hogy. Végignézzük az összes tárcsát, hogy milyen állapotúak, hogy nem elötyögnek, ez már egy csapágyas. Ja, a büfé diszkó, oké. Kijött a büfé meg a diszkó, igen. Hát ez már csapágyas, ezt cserélni kell, főleg egy direkt vetésbe. Megnézzük a sortisztítónak a csapágyainak az állapotát. Ezek mondjuk azt hiszem, hogy kukgörgős csapágyak. Megnézzük a vitrágyás tárcsáknak az állapotát. Ezeket mind szét fogjuk szedni, megnézzük a kerekeket, mennyire lötyögnek, jók-e, mennyire vannak megkopva a bajuszok, mélységbeállítás szempontjából, és még megnézzük, hogy milyen állapotban a láncok, mondjuk ezek 11 óta van nálunk a vetőgép, úgyhogy most a 13, lassan 14. szezonja lesz nálunk, 13. szezonja, és még ezek a láncok nem voltak cserélve, úgyhogy ezeket több mint valószínű az összes láncot kicseréljük. Nem szoktuk télire rajta hagyni, most azért lett rajta hagyva, mert mindenképpen szándékoztam az összes láncot kicserélni rajta, úgyhogy azért nem foglalkoztunk vele, máskülönben minden télen a láncok. Mi vagy kinnalvós gép ez volt, kinnalvós volt, reméljük az idén már sikerül télire fedőt csinálni a feje fölé, de hát minden nem megy egyszerre anyagilag. Ezért most ezeket ki fogjuk cserélni, meg már nem csak a rozsda miatt, hanem meg vannak nyúlodva a láncok. Most nem látszik annyira, hogy lötyög, mert ugye rozsdás, de meg vannak nyúlodva a láncok, meg vannak kopva, a patenczemeknél meg vannak kopva, és már tavaly volt, úgyhogy többször leesett a lánc, és ezért ezen gondolván, hogy el vannak használódva ezek a láncok, úgyhogy ezeket ki fogjuk cserélni, amelyik nagyon a vétos. Aztán megnézzük a karokat, hogy mennyire lötyögnek, hogy hol kell a tagon a perselyeket megnézni. Mondjuk ezen nem tudom megnézni, mert fel van függesztve, de arra megyünk ehhez a taghoz, akkor itt már mindjárt tudjuk ellenőrizni, hogy ennek semmi baja, mert lazarrugó, ugye? Úgyhogy ez nem lötyög, ez a tag, de viszont van olyan tag, amelyiket meg kell csinálnunk, például hol is van itt középen, amelyikből már ki is vettük a persejt, és ide kell gyártanunk új persejt, mert ez ugye most lötyög így, mert nincs így benne a persej. De van, amelyik még a többit is meg kell nézni, mert van egy-kettő, ahol látszik, hogy mozog, és azokat mind ki kell javítani. Úgyhogy meg még ilyen apróságok, hogy az összes fotocellát ki kell pucolni, dróttal, végig szivacsal vagy rongyal a tavalyi maradékport, ami benn maradt, azokat ki kell tisztítani. A láncokon húzni, amely kicsit lazább, amit nem cserélünk ki. Úgyhogy hát röviden ennyi, de hát ez így elmondva nagyon-nagyon könnyű, de ez egy-két napos munka, úgyhogy mire végigérünk minden, és akkor még lehet, hogy nem is mondtam el mindent. Úgyhogy amit még találunk, azt még kijavítjuk menet közben. igen, de így nem voltál be. Akkor az első tagot átnéztük, ezt a csapágyat kicseréltük, visszaraktuk a kereket, és akkor kihézagoltam úgy, ahogy nagykönyvben meg van írva, hogy nem bizniszkártyával, hanem ilyen csiszolópapírra, az olcsó, és akkor
ide előre meg hátra behúzom, úgyhogy ez körülbelül szemre 5 centi, úgyhogy annyira nem de kb. 5 centi, úgyhogy annyi összeérésének kell lenni a tárcsának, úgyhogy újra van hézagolva, és megyünk tovább a többi tárcsát leszettük, és leszettük a többi tárcsát, ami csapágyas, azok most le vannak bontva, úgyhogy Mátyás végignézte az összes, azok jók film, azokat megnéztem. Azt hiszem itt végig, várjál csak, itt volt valahol még egy, ugye megnézzük, ami nagyon lötyögött még. Ez jó, még egy pici lötyögéssel elmegy. Azok jók. Hát annyival elmegy, fiam. De az a szélén az nagyon lötyögött. Az nagyon. Jó, azok jók. Tehát ezekre a kerekekről azt kell tudni, hogy a felni része, ez a része, ez még a gyári, és akkor a belseje át van alakítva az új kerekekhez, ami az a műanyagos kerék, ez a széles csapágyban beletéve, mert ezekben a régi kerekekben gyárilag 2 kis csapágy volt benne, de azt nem győztük cserégetni, mert azok mind nem bírták a port, kidőltek. És akkor az esztergályosunk átalakította, úgyhogy ki lett szúrva nagyobbra, ide lett egy zéher beletéve, és akkor másik oldalról is, és akkor így megtartja az egészet. Mert azok ugye másfajta csapágy volt benne, és az a közösítő gyűrű, amiben belementek a csapágyok, abban van most beletóva az a szélesebb csapágy, ami hát sokkal tovább bírja, mind azok a csapágyok bírták. Hát ez volt egy szezonban 10-et is, 15-öt, 20-at is kicseréltünk. Most ez most már harmadik vagy negyedik szezonja vannak benne? Ja, talán egyet cseréltünk, 2-t. Nem emlékszek rá. Most cseréltünk egyet, ugye, amit csináltunk. Most ott kicsit ki volt kopva az alumínium ház, és akkor föl kellett hegeszteni a betétet, a belső gyűrűbetétet, és akkor fölhegesztette, főszabályozta, és akkor így most tökéletes, most ki is hizagolt a faszán a Mátyás. Úgyhogy amit láttunk, ami lötyögős csapágy volt, azokat leszettük. Azok már benn vannak a műhelyben, már csak szétszedésre várnak. Itt vannak, azt mondja, ez műtrágyás tárca. Hát nem is olyan sok, mert 4 darab nyitótárcsa, meg 3, már egy, vagyis már 4 volt műtrágyás tárcsa is, mert már egyet megcsináltam. De most elfogyott, 2 csapágyunk van, úgyhogy holnap kell hoznunk csapágyat, újakat. Meg 1-2 helyről pótolni kell a műtrágyás tárcsánál a csavarokat, mert azok ki vannak menve, vagy elszakadtak, úgyhogy ezt csinálgatjuk még. Beállítjuk, hogy ne nagyon lötyögjön. És akkor rottakoronggal leszoktam a fejét nyomni. Kicsit gyere közelebb. Miután leköszörültem a szegecseknek a fejét, akkor utána kiütővel kiütöm a szegecset. Elég jó benne vannak, úgyhogy elég morcosan szokott kimenni. Főleg, hogyha nem a kezemre ütök, persze. Azért megindul. Várj egy kicsit, Matyú. Majd ha itt áll, akkor azt kéne csinálnotok, Pityúval, hogy kimentek, a rakodógéppel megemelni, majd megmutatom, hogy hol megemelitek mindegyik tagot, és leoldjátok a fölfüggesztéseket. A 3 tagot. A fölemeléseket leoldjátok. Ja, jó. Jó? Na. Szóval
elég morcosan benne van. Jó, bele van. Az utolsó. Jó, és akkor így szétjön. Itt van a tárcsánk. Hát ez most még anyagi okokból még egy szezont el fog menni. Az egész garnitúra, mert ezt egyszerre cseréltük nem is tudom hány éve. Mert csak ezek lehet, hogy még eredetit vettünk akkor, vagy valami kiváltotta, de ez mint a jédés lenne, mert rajta van az eredeti cikkszám. Akkor itt van benne ez a löttyenős tárcsa, és csapágy, na, itt lötyög a csapágy, ezt megfogja az ember, és akkor van itt ilyen mindig egy köcölék vas, kiütjük. Hoppá, hézavaró, az kell, ugye ez marad. Oké. Nem mindegyikből esik ki, de ebből ezek szerint kiesett ez a kis hézagoló. Itt az új csapágy. Nem bírom széttépni, hát el vagyok teljesen gyöngülve. Te is csavarhúzóval tépted szét? Akkor meg vagyok nyugodva. Na és akkor arra kell figyelni, hogy ugye ennek a csapágynak, ez a csapágy ez úgy néz ki, hogy az egyik felén jobban kiáll a belső gyűrű, az kell a tárcsa fele. Annak kell a tárcsa fele állnia. Úgyhogy még véletlenül se szegecseljetek úgy össze, hogy fordítva, mert akkor ugye rábaszás van. Úgyhogy arra figyelni kell, ez nem jó, hogy a tárcsa arra álljon, tárcsa fele álljon kiálló része. Hát most nincs hirtelen más a kezemben, ez a villamos kulcsa is be tud ütni a helyére. Ilyenkor megnézi az ember a másik oldalt, hogy körbe rátámaszkodik-e a hézagolóra, de még nem. Úgyhogy még egy párat odaütünk neki. De most már talán. És akkor itt van a szegecsek. Fogunk kettőt. Itt a satuba szoktam szegetni, nem szoktam vele nagyon vassziszolni. Így. Innen az üreközt letűrjük a kesztyűvel. Így. Nagyjából, hogy középen álljon, nehogy hozzáérjen az a belső gyűrű a menevéhez, a tárcsához, és akkor adj neki. Kicsit meghúzzuk a másik felét is. Elfordítom innen is a keményebb. Jaj, Macsi, elraktam innen. Aztán kialakítjuk a szeget fejét. Jó. Parasztossal. Megint kettőt. Szembe vele. Ez az. Ugye szembe, babám, ha szeretsz. Kettőt mellé, egyet rá. Igen, mindjuk el.
Na kérem. Kész az új megcsapágyozott tárcsa, úgyhogy jöhet a következő. Na akkor mára befejeztük, mert elfogyott az alkatrészünk, holnapra lesz elméletileg alkatrész, és akkor tudjuk folytatni tovább a barkácsolást teljes gőzzel. Na ciao. Desztillált vizet kell beleönteni. Azt írja, hogy desztillált Igen, desztillált vizet? vizet, mivel hogy a nem desztillált vizet raksz bele, akkor az lehet. Még egyszer nézni? nézni. Jó, jó. Na, most akkor ide beöntjük. Ide, hogy így árnyékoljuk, hogy ne legyen meg. Nem kell fölkeverni? De majd mindjárt hozok valami tiszta valamit, amivel lehet. Nem lett volna egyszerű a port beleszólni mérjegybe. Mátyás, most már engedhetsz. Most már nem fúj a szél, kisfiam, elkezdhetsz. Eddig is azon voltam, csak segíteni kellett. Flash, a kasok D-be kukorékolnak. Flashing, tudod, 3-szor bele kell dugni. Igen. Az a flash az a villanás, nem? Igen. Azért mondom, hogy 3-szor bele kell dugdozni. Igen. Megflashente. Megflashenti. Tegyük ide le. Pálcikát találta, pálcikát? Persze, de már fel is van oldodva. Van ott még az alján, csak kavarjad. Kavarod. Polcika. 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 Vidd az ernyőt. Vidd az ernyőt oda. Vidd az ernyőt oda. Ilyen nincs a világban. De van. Eddig olyan, érezted, hogy milyen szél csönd volt? Igen. Hát ez ilyen. Ilyen nincs. Elkezd heggeszteni, és azonnal fúj a szél. Na, közben magyarázom, hogy mi történik itt. pH mérő kalibrálás. Mert ezek gyárilag nincsenek bekalibrálva, és akkor adtak hozzá valami vegyszert, amivel be lehet kalibrálni. Azt mondja, kapcsold be a pH métert, Igen. készítsd el a 250 ml desztillált vizet a... Na, akkor megérkeztek a csapágyak, meg a lánc, ami tegnap hiányzott, meg új patentszemek, úgyhogy folytathatjuk tovább a bulizást, mehet a tárcsa csapát csere, úgyhogy mindjárt neki is állok és pörgetem. Ó, de jó lazításom. Most nincs rövidebb csavar, úgyhogy hosszabbul kell tenni. Elfogyott a rövidebb hatos. Biztos, hogy elfogy? Ja, de nem éri át. Mert van, csak ez a picike, nagyon pici. Hát az nem jó. És az már most jöttem rá, hogy nem éri át. Akkor. Biztos, hogy elfogyott. Igen. Tudom, nem mi pakoltuk most bele a picivel. Jól már A gyári csavarok bejegytelt készletbe, azok Whitworth menetesek és 11-es kulcs kell hozzá. Belülről meg 5 és feles imbusz. Az az igaz. Vagy 5-ös vagy 5 és feles imbusz. Ami már kevés meleg. Na, szóval arról van szó, hogy ez a Precision Plantingnak a maglenyomó pálcája, amiben bele van vezetve egy folyékony trágya, aminél arra kell figyelni, hogy meg kell vizsgálni, hogy nincs-e ugye tökig elkopva, itt, hogy a cső épe, itt bent van egy ilyen műanyag részének, egy másik cső része, és ami a legfontosabb, hogy itt ez a fúvóka része,
Ez egy nagyon egyszerű dolog, mert itt van benne egy ilyen szűkítő, amit megpróbálok most kiszedni, így el kell fordítani, és akkor lehet kiszedni, és hoppá, itt van, kijön, és akkor ezt kell megnézni mindig indulások előtt, hogy itt a két rés az oldalán, hogy nincs telerakodva valamivel, meg persze belenézni a lukba, és ennyi az egész, és akkor így, hogy a két oldalán van a két rés, akkor nem egy helyre sprickázza ki a lét, amit ki szeretnénk jutatni, hanem ilyen V formába. És akkor most itt látjuk, hogy teljesen tiszta, fogom, visszanyomom, és visszapattintom ide helyére. Ugye megpróbáljuk, hogy nem szétcseszni, így. Visszapattant a helyére, így. És akkor itt ezen a két résen, itt két oldalt fogja a V-vettű formába nyomni kifele az anyagot, amit szeretnénk a magárokba kijutatni. Meg kell nézni az állapotát, egy kicsit itt már megdörgölte, azért mert ez a linnás csoroszja, ez a végére csapágyas lett, és akkor megdörgölte, úgyhogy balancérozott és tudta dörgölni, azért is nem szabad hagyni, hogy csapágyasak legyenek a dolgok, mert akkor egymást érik, mindjárt dörgölik, úgyhogy hát erről röviden ennyi. Csapó. Szóval itt vagyunk az Árpaföldön, saját bejáratú doktorunk megvizsgálja a pacienst, az árpát, tavaszi árpát, hogy van-e valami gebasz, mert figyelni kell, mert most erre jó időre előjöttek a kártevők, meg a John Deere-ok kinn a határba előjöttek, ott is száguld egy, Vitéz László gazdatársamnak a traktora. Te az annyira megy, mint hogyha a betonon menne. Nem is lenne mögötte semmi. Ja. Úgyhogy nagyon szép az idő. Ismét itt egy hétvége. Aztán dolgozhatunk megint látástól Mikulásig. Tehát ez a direkt vetett, tavaly napraforgó tarlóba direkt vetett tavaszi árpa. Így néz ki. Ja. Friday. Friday. Na, majd később jelentkezünk még. Még van egy kis dolgunk.